Okay, all right. So welcome once again to the Ganotherapy Day. Örülök, hogy eljöttetek a ganoterápia napra. So I'm happy to be here once again. És én is nagyon örülök, hogy újra itt lehetek. And of course, this is not my first time. I've been like following my mother for the longest time. És nem először vagyok itt, én már nagyon régóta követem anyukámat. You'll be wondering how old am I? Azt mondod, hogy mennyi idős vagyok. Until my sister come here for the first time. A testvérem először van itt. To be honest, hey, baby is at the back. He's watching the uncle. Okay, I'm so happy that even my baby niece is here. És nagyon örülök, hogy a pici baba unokahúgom is itt van, és onnan hátulról figyel engem. And this is an amazing experience for our family. Ez egy fantasztikus tapasztalás, fantasztikus esemény a családom számára. And to see old friends here, even like 16 years ago. És fantasztikus látni régi barátokat is, akiket már 16 év óta ismerek. To be honest, I cannot believe it. És hogy őszinte legyek, én ezt el sem hiszem. This is something that from the bottom of my heart, I'm so grateful to all of you. You're still here today. És szívem mélyéről köszönöm nektek, hogy ti még ma is itt vagytok. Even though today is Sunday, you can choose to do something else. Ma szombat van, úgyhogy bármi mást is csinálhattatok volna. But today you choose to be here, to have a Ganotherapy Day. De ti úgy döntöttetek, hogy itt lesztek és részt vesztek a ganoterápia napon. And thank you for the opportunity given to us that we are able to convey all our valuable experience to all of you. And we learn from all the things, new things, even during our stay here as well. És nagyon köszönjük, hogy megadtátok a lehetőséget arra, hogy megosszuk veletek a tapasztalatainkat, és hogy új dolgokat tanuljunk itt most is veletek. Now, you heard that my mom, Jane, is no secret. Tudjátok, hogy a Jane az én anyukám, ez nem titok. Of course, she's my boss, but she's also my mother. A főnököm is, de igazából az anyám. Okay? She's the one who passes this Ganotherapy knowledge to all of us, to me and my sister. Tőle kaptuk a ganoterápiás tudásunkat, én is, és a testvérem is. And it's so amazing that it's like it feels wrong if we don't share it with all of you. És ez olyan jó érzés, hogy meg tudjuk osztani egymással. Okay, you have heard about the root cause of the illnesses this morning. Ma reggel már hallhattatok a betegségek gyökeréről, gyökér okáról. And also, you know that how important it is for like the Ganotherapy for the younger generations, like babies, toddlers, children. És az előbb éppen hallhattátok, hogy mennyire fontos a ganoterápia a fiatal generációnak, a babáknak, a totyogóknak. I've been taking it for 24 years. Én most már 35 éve fogyasztom ezeket a termékeket. I think from my end of childhood, about like when I was like teenager until now. És ugye elkezdtem már tini koromban, mai napig tudatosan. I could see the transformation in myself, my health. Magamban, az én saját egészségem alakulásában láttam az eredményt. So I wasn't able to really do sports, I was asthmatic, blah blah blah, well, a lot of things. Amikor tini voltam, voltak problémáim, nem tudtam sportolni, asztmás voltam. But the main thing is that I know the Ganotherapy has already helped our family a lot. De a ganoterápia nagyon sokat segített a családunknak. Now, we speak about teenagers nowadays. Na, beszéljünk akkor a tinikről, manapság gyakran beszélünk a tínédzserekről. So teenagers, as we know that this is the second phase of the growth spurt. Ugye tudjuk, hogy ez a növekedési ciklusnak egy második szakasza. Do you agree with me? Elhiszitek? Yeah, the children grow up very fast and then they remain children. A gyerekek nagyon gyorsan nőnek, aztán megmaradnak gyereknek. And then now they are actually moving towards the phase of they are growing again. És aztán megint beindul a növekedés náluk. So when you're growing longer, not wider, longer. Ugye amikor itt hosszabb kezdesz lenni, nem szélesebb. Do you need nutrients? Szükséged van tápanyagokra? Do you need the right building blocks for the body to grow? Szükséged van megfelelő anyagokra ahhoz, hogy jól fejlődjön a tested? Absolutely. If not, your body the growth will be impaired. Nem leszel készen a növekedésre. Now, we look into what can teenagers do to maintain their health. Nos, hát akkor lássuk, hogy mit tehetnek a tínédzserek azért, hogy egészségesek maradjanak. Okay, perhaps in the mind of yours, maybe you think like exercise. Gondolom olyasmik járnak a fejetekben, hogy sportolás, sleep early, menjetek aludni korán, wake up early,
Keljetek fel korán. Already two? Okay. But anyway. Nem. Sorry. So what else do you think they need to do to maintain their health? Mit kell csinálniuk a tínédzsereknek ahhoz, hogy egészségesek legyenek? Okay, there are a lot of things that the teenagers nowadays they do not do today. Ez nagyon sok minden van, amit nem csinálnak ma a tínédzserek. Okay, first of all, what do they face in the daily routine? Először is mivel néznek szembe a napjaik során a mai tínédzserek? Okay, when teenagers they grow up, the second growth is because of the hormonal change. Ahogy nőnek fel a tinik, minek is köszönhető ez a második ilyen növekedési ugrásnak nevezett szakasz, a hormonális változások váltják ki. Something is changing. Valami változik. Okay, and of course, stress happens all the time. Természetesen a stressz az mindig jelen van. Exams, assignments, homework. Vizsgák, számonkérések, házi feladatok. And even peer pressure. Akkor a kortársaktól érkező nyomás. Not to mention the food that they're eating every day. És ne is beszéljük akkor az ételekről, amiket fogyasztanak. So, when they are experiencing the growth, the second growth, it's called puberty. Úgyhogy ezt a második növekedési fázist úgy hívjuk, hogy pubertás. It's a good change. It's a form of development. Ez egy fejlődés, a fejlődésnek egy formája, egy változás. It's like goodbye childhood, hello adulthood. Ez a viszlát gyermekkor, hello felnőttkor időszaka. I remember when I was 12 years old, I love singing. I was, I can sing, then I cannot sing. Én emlékszem, amikor 12 éves voltam, tudok énekelni, azt, hogy a hangom megváltozott, és azt hittem, hogy nem tudok énekelni. I was being out, sorry, you cannot join the choir because your voice is no longer ki is raktak a kórusból, mert már nem volt hangom hozzá. But that's the growth and change for boys. De hát ezen minden fiú keresztül megy ebben az időszakban. And during this puberty, there will be a huge release of hormones. A pubertás időszakában hatalmas hormonális változásokkal nézünk szembe. Like adrenal stress hormones. Például itt vannak ezek a stressz hormonok. Like even the sex hormones. Itt vannak a szexuális hormonok. When they say like, oh wow, I'm shy. This is a kind of reaction also of hormones. Ezek a reakciók, amikor hirtelen nagyon félénkek lesznek. And suddenly your children, you see that, wow, your daughter is taller than you. Vagy amikor egyszer csak észreveszed, hogy a lányom már magasabb nálam. And all of this is not just physical. It influences the brain development as well, the mental health, the mental development. Ezek nem csak fizikai változások, hanem mentális változások is, az agyukban is változások mennek végbe. And of course, the adolescents, or we call it the youth or the teens. Pedig ezek a tínédzserek, akikről most beszélünk, vagy serdülőkorúak. Perhaps you can stop and just to ponder maybe at your time when you were younger. Vagy emlékezz vissza arra, amikor te fiatalabb voltál. Especially for the baby boomers time. Például a baby boomerek. You don't hear much of about the hormonal imbalance or yeah. Nem beszéltek túl sokat például a hormonális egyensúlyról. But today it's so common. It's really common today, the hormone imbalance. De ma, mert nem voltak ennyire nagy kilengések, de ma már nagyon jelen vannak, nagyon megváltozott ez a dolog. Okay, one thing that leads to the hormonal imbalance, the result is you can know that there are a lot of infertility cases in adulthood. És mi a másik hozadéka ennek, hogy most a mai serdülőknél ilyen nagy hormonális kilengések vannak? A termékenységi problémák felnőtt korban. During my great-grandmother's time, az én dédnagymamám idejében she can have one football team. Ennyi pum, és akkor már terhes is volt. And half of my mother's family has to be given to adopted family. Half. És nagyon nagy volt a család anyám családjánál is. So my mother, my grandmother actually has two surnames. Our family, two names. Két neve is van ide a családunknak. Because we were too poor, but we have a lot. They had a lot of children, and they had to be given away. Mert rengeteg gyermekük volt, és nagyon szegények voltak, úgyhogy voltak itt oda is adtak. But my main point was that my great-grandparents during that time, they did not experience any infertility issues. De amit ebből ki akartam hozni, hogy ugye az én dédszüleim idejében nem voltak termékenységi problémák. But today you can just go to the ward in the hospital.
Ma mondjuk elmész egy kórházba. The technology of the IVF is getting more advanced. A lombik technológiák egyre fejlettebbek. You didn't need IVF back then. Azokban az időkben nem volt szükség lombik programokra. But IVF nowadays is like more and more popular. Manapság viszont egyre elterjedtebbek a lombik programok. Because of all these hormonal imbalances that happen during the teens and teenagers. Mert ugye serdülőkorban rengeteg hormonális probléma, ami termékenységi problémákhoz vezetett, így egyre többeknek van szükségük lombikra. So it's really important during this second growth, we as parents, we as the older generations or the guardian, we need to give them the best. Ezért nagyon fontos, hogy őrködjünk a serdülőkorú gyermekeink egészsége felett. And not only that, the teenagers nowadays, of course they are exposed to friends, they will go all their friends. A mai tinik ugye eljárnak a barátaikkal, nagyon nagy baráti körük van. The teenagers, especially, maybe the girls, they start to love makeup. Nagyon hamar elkezdenek a lányok sminkelni. Even the men nowadays, they love makeup. Jó, van a fiúk is, igen. You can look at the Korean. Korean, the K-pop. Ugye például a Koreában ez nagyon elterjedt, a K-pop sztároknál. They're so fair. Do you think they're fair? Igen, nagyon sok sminket használnak. They will show they want cosmetic products. És szeretnék a kozmetikai termékeket minél jobban eladni. So for women, in average, the teenagers are using about 15 kinds of personal care products on their body every day. Manapság egy átlagos tini több mint 15 féle kozmetikai terméket használ napi szinten a testén. Elhiszitek? Okay, body foam, shampoo. Például itt van akkor a sampon, a tusfürdő, hairspray, a hajspray, maybe a hair gel, a gel, hajzselé, your all the foundation, alapozó, the eyeliner, akkor the blushes, a pirosító, szempillaspirál, makeup remover, akkor a sminklemosó. And the list go on. I cannot finish it. Yeah. Nem tudok már többinek a nevét, de sok van. Okay. What I'm trying to say is that they are exposed to so many chemicals, 15 kinds of chemicals every day. Szóval azt akarom ebből kihozni, hogy mennyi vegyi anyagnak vannak kitéve ezek a tinik minden egyes nap. So it's not a surprise whenever these teens they're exposed to these chemical elements, they experience some menstruation issues. Például minél több vegyszernek vannak kitéve a lányok, így a ciklusuk is felborul könnyen. And not only that, they are also exposed to junk food. Whenever they go to school, your parents give them money, they go to the canteen, they're free to choose the food. És akkor az ételválasztásukról még nem is beszéltünk. Gyors éttermekben étkeznek, a szülők adnak pénzt, elmennek egy gyors étterembe, vagy esznek valami gyorsat a menzán. And maybe they just prefer junk food or just soda. Vagy lehet, hogy a menza helyett egyszerűen csak esznek egy gyors éttermi kaját, amit leöblítenek valami cukros üdítővel. These things affect their hormones terribly. Ez pedig mind nagyon rossz hatással van a hormonjaikra. And for Asian family, és a régi családok, like az ázsiai családok, the parents will be like, oh, study. Look at the mother, is scolding daughter, you study, finish homework, finish. Tanulj, így látjátok, hogy ott kiabál a szülő a gyerekével, nagyon felhívja figyelmét a tanulásra. Nem finish, nem play. Nem fejezted be, nem mész játszani, nem. So the children, the teenagers are okay, mom, okay. Jó van, anya, igen, mondja neki a tini. And then they feel terrible because their friends are playing out there, they cannot play. It's peer pressure, they feel different. És akkor jön a kortársaktól származó nyomás, hogy ki az, aki kimehet játszani, ki az, aki nem. And then they have siblings, they have brothers, sisters, they want to try to compete with one another. És akkor itt van a rivalitás is testvérek között, hogyha valakinek van testvére, egyik próbál jobb lenni a másiknál. And perhaps in school they were bullied silently without knowing. És akkor ugye az iskolában is néha ki vannak téve, tudjátok, például a cyberbullying, vagy csúfolódásnak, hogy online gúnyt tűznek belőlük. And not only school bully, but also like the cyberbully. It's terrible. It's like they were in the room, but you don't even know they were being bullied in front of the computer. Tehát nem csak az iskolában, hanem az interneten is ugye a cyberbullying, vagy a online kigúnyolásnak is ki vannak téve. Ott pedig nem is tudod, hogy ki az, aki gúnyolódik rajtad, mert nem egy osztályteremben vagytok, hanem ott az interneten.
So how do you protect this group of children? Hogyan lehet megvédeni ezeket a fiatalokat? My top favorite is Morinzi. Az én abszolút kedvencem számukra a Morinzi. Okay, Morinzi, this beverage is like the noni fruit itself. It provides a lot of nutritional value. Mert ennek hatalmas a tápanyag értéke. And it has a lot of antioxidant. Tele van antioxidánsokkal. Together with Roselle mixed with this noni fruit juice. A Rosellel együtt össze lehet ezeket keverni egy jó kis gyümölcslében. During this time, even your children may not be choosing the best food. At least you are giving something for them to nourish them. Még ha ugye ebben az időszakban a gyermekeid nem is a számukra megfelelő ételeket választják, te legalább mégis tudsz adni nekik valamit, ami a hasznukra válik. You may give like 30 meals with one glass of water, about like 150 milli. Mondjuk fel lehet oldani 30 millilitert egy üvegvízben. Okay, and the next thing will be, of course, RG. A következő természetesen az RG. So RG was popularly given to, among the ancient Chinese royalty families. Ez az RG-t régen a régi kínai nemesi családoknak tartották fenn. Which is the Ganoderma. Ugye ez a Ganoderma, a reisi. It wasn't not just being focused on the king, but they gave the firstborn of the king, who is the son, the prince. És ezt nem is mindenkinek a nemesi családban, hanem a király elsőszülött fiának tartották fenn. So they are being served most abundantly, especially for the Ganoderma, for the king and the crown prince. Tehát a királynak és a koronás hercegnek adták csak. Because they know that they are actually facing a lot of responsibilities and stress for their identity. Tudták, hogy rajtuk nagy a felelősség, és napi szinten nagy nyomás van rajtuk. So, for the teenagers, how many capsules can eat? És hány kapszulát fogyaszthat nap egy serdülőkorú? Okay, so for normal times, like studying time, you can give like 4 to 6 capsules. Normál esetben, tanulási időszakban napi 6-10 kapszulát. And during like assignment period, rushing period, or exam period, you can give from 6 up to 10 capsules daily. Ja igen, 6 naponta, és ezt megemelték akár napi 10-re is, hogyha húzósabb időszakkal néznek szembe, például vizsgai időszakban. Remember, Ganoderma is part of the vegetables. Ne feledjétek, hogy a Ganoderma a zöldségek családjába tartozik. It is natural, holistic food. Ez egy természetes, holisztikus ennivaló. That will not give any side effects if you take more. Ami semmi mellékhatást nem fogsz tapasztalni, hogyha egy kicsit többet veszel be belőle. So not only it will eliminate the toxins. Tehát nem csak egyszerűen segít a tápanyagok távozásában. Okay, of course, when you're stressful, your body will produce more toxins, more waste. Természetesen, amikor stressz alatt vagy, akkor a szervezetet több méreganyagot, több salakanyagot képez. But at the same time, the triterpenes in your RG is able to stabilize the emotion. De ebben az esetben is hasznos az RG, mert az érzelmeket is képes stabilizálni. I have something to share with all of you. Okay, for young, older generation, all of you have been exposed to the food that is bitter, like herbs, herbal soup, vegetables. Itt van valamit szeretnék elmondani nektek. Ugye mindenki fogyasztott már zöldségekből készült ételeket, mondjuk egy zöldséglevest. Most of the wholesome food, vegetables or plant-based food that is bitter, it has the function to stabilize your emotion. A legtöbb keserű zöldség, amik bekerülnek ezekbe a levesekbe, azt a célt szolgálják, hogy stabilizálják az érzelmeket. But nowadays our children, especially the teens, they take more of sweet food. De ugye ez a régi generációkra volt jellemző, hogy fogyasztották ezeket a keserű zöldségeket. Manapság inkább az édeseket választják a fiatalok. There's a reason why their stress resistance become lower and lower. Ezért kevésbé ellenállóak a stressztel szemben. Yeah, a little bit of stress, Stressz, igen. Yes, but even the parents, they don't feel it's like our grandparents' period, they can work from in the morning 6 a.m. to 6 p.m. No problem. De ugyanilyen stressznek ki voltak téve a mi felmenőink is, hajnalban 6-kor kimentek dolgozni, dolgoztak délután 6-ig, mégsem voltak ennyire kiborulva a stressztől. It's like our generation right now is like getting
softer and softer. There's a reason for that. Miért van ez? Azért, mert a mi generációnk egyre gyengébb és gyengébb. Okay, it's because of the food. The food industry has changed. Ez azért ez az élelmiszerek miatt van, mert az élelmiszeripar nagyon megváltozott. And of course, RG comes with GL. És természetesen az RG nem tud meglenni a GL Okay, nélkül. same here. Normal time, you can give like 6 capsules daily for your child. Ugyanúgy, mint az RG esetében, egy normál időszakban napi 6 kapszulát adj a gyermekednek. During stressful period, you may give up to 10 capsules or 12. Amikor pedig stresszesebb időszakban van, akkor 10-12 kapszulát is nyugodtan. Okay, GL is my personal favorite. I will bring it anywhere or everywhere I go. A GL az én személyes kedvencem, én azt mindenhova magammal viszem, ahol csak megyek. Okay, because GL contains a lot of polysaccharides. Azért, mert tele van poliszakaridokkal. Okay, what is polysaccharides? Ez mire jó? Okay, it is one of the food that will help your cell to grow. Ez pedig az anyag, ami segít a sejtjeidnek a növekedésben. Not just any cell. When an old cell dies, your new cell needs nutrient to grow. És hogyha elhalnak a sejtjeid, új sejteket kell képezni a szervezetednek, ebben is segít. Whenever you're tired, your old cells will die, your new cells need to grow. Amikor fáradt vagy, és mert a régi sejtjeid elhaltak, új sejteket kell növesztened. And also GL is also you are paying the salary to your immune system. Ő pedig és az immunrendszeredet is szépen megtámogatja. Because GL, the polysaccharides, is able to stimulate the bone marrow. Azért, mert a poliszakarid, ami a GL-ben megtalálható, a csontvelőt stimulálja. So with healthy blood, with good red blood cells, do you think the oxygen level will be better in your child's body? És a jó sejteknek köszönhetően a tested oxigénellátása megfelelő lesz. You will notice the difference. They will actually more energetic, they will become more emotional, stabilized. Észre fogod venni magadban, hogy stabilabbak az érzelmeid, kiegyensúlyozottabb vagy. And their attention span becomes better. És a figyelem és a koncentráló képesség is jobb lesz. And you notice that they will have less infection rate. Észre fogod venni, hogyha adod a gyermekednek, hogy kevésbé fog fertőzéseket elkapni. Okay, not only that, GL is best paired with spirulina when you talk about nutrients. A legjobb pedig, hogyha spirulinát is fogyasztunk mellé, hogyha tápanyagokról beszélünk. When your children is sick, the parents will be worried like, I'll get vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, da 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 da. Beszélünk a vitaminokról, amiket a serdülőknek A-vitamint szed, meg B-vitamin, meg C-vitamint. Do you know in Africa it's a very poor country, there's no pharmacy, there's no vitamin A, B, C, D. Tudjátok, Afrika például egy nagyon szegény kontinens, itt aztán nem találod meg az A, B, C, D egyéb vitamint. So some of the research scientists, they find out why are they still healthy? They even like malnourished, they've got no food in certain areas. És vannak olyan területek, ahol élelmiszer hiány is van, és elkezdték vizsgálni tudósok, hogy de akkor mégis ők hogyan tudnak egészségesek lenni. Because those areas, they are surrounded with a lake that contains spirulina. Azért, mert hogy az akármilyen elmaradott része is Afrikának, van ott egy tó, ahol megtalálható a spirulina alga. Traditionally, the ladies, the women will be going to the lake, they will harvest the spirulina and then they will dry it, then they make it the spirulina cakes for the babies. És ott is lemennek az asszonyok, a tóból összeszedik a spirulinát, hazaviszik, kiszárítják és odaadják a kisbabáknak. So spirulina is already confirmed the food that contains a wide spectrum of nutrients including vitamins and minerals. A spirulinában rengeteg tápanyagot megtalálhatunk, amelyek az immunrendszerünket tudják javítani. Not only vitamins and minerals, but they are the nutrients that can be easily and highly absorbed by the body because it's natural. Nem csak, hogy gazdag ezekben a tápanyagokban és vitaminokban, de ezek olyan formában találhatók benne a spirulinában, amelyek könnyen felszívódnak és könnyen hasznosulnak, mivel ezek természetes vitaminok, nem szintetikusak. Remember, your body will never go wrong with natural food. Emlékezzetek arra, a testeteknek soha nem tesztek rosszat a természetes élelmiszerekkel. You can eat 10 oranges without any problems. Megetsz akár 10 narancsot is, nem lesz semmi bajod tőle. But you eat maybe 10 vitamin C pills, maybe you have some issues. De hogyha megeszel mondjuk 10 vitamin C pills. Hogyha 10 C-vitamin tablettát teszel meg, akkor lehet, hogy lesz valami bajod tőle. Okay, so spirulina is also is able to help the body to boost the immunity system together with GL.
Tehát a spirulina GL-lel együtt kézenfogva segít az immunrendszered erősítésében. So the spirulina, the chlorophyll, you can see that our spirulina is so dark color. It's dark green. Ugye nagyon sötét zöld a spirulina a klorofilla miatt. People who are lacking of, especially the teenagers, they are lacking of taking green food. You may notice something. Ugye a fiatalok nem szívesen fogyasztanak zöldségeket, biztos megfigyeltétek már. They get angry easily. És akkor dühösek lesznek, nem eszik meg. They get upset easily. Nem, egyáltalán nem. Dürohamot kapnak, a zöldséget kellene enni. Because they are lacking of green food. Ez a zöld élelmiszerek hiányában is van, az, hogy ilyen reakcióik vannak. When you're lacking of green plant-based food, your body has to work extra hard to produce red blood cells. Nagyon fontos lenne, hogy legyenek zöldségekből származó tápanyagok, mert ha ezek hiányoznak, akkor az agyunk nem tudja a sejteket rendesen ellátni. So, like teenagers with, especially who are actually studying hard, or during this period, you can actually expose them with, you can introduce them spirulina. Amikor nagyon nagy stressznek vannak kitéve a fiatalok, például vizsgaidőszak van, akkor ez a megfelelő időszak arra, hogy bemutasd nekik a spirulinát. So for normal teens, you can give up to about 10 tablets daily. Egy normál serdülő esetében adhatsz napi 10 darabot. So if your children is like very active, they do sports, maybe they do maybe like football, they do a lot of physical activity, you can give up to 20 tablets. De ha a te gyereked nagyon szeret sportolni, mondjuk rendszeresen sportol, focizik, sokat mozog, akkor akár napi 20-at is adhatsz neki. So of course, lion's mane is also one of the essentials for teenagers. Ez szintén alapvető fontosságú a lion's mane a serdülők számára. Okay, so whenever during the growth spurt is happening, a növekedésük folyamán, the nerves are growing as well. Az idegek is nőnek folyamatosan. So lion's mane is one of the mushroom that is able to help to preserve the health of nervous system. A lion's mane pedig az a gomba, ami az idegrendszer növekedését a legjobban megtámogatja. Okay, it will improve the cognitive and mood health. Ez pedig a kognitív funkciók szempontjából nagyon fontos, illetve a hangulatukat is képes befolyásolni. And it will also is already being documented that it is able to elevate the anxiety and depression as well. És szintén tudományosan bebizonyított, hogy képes a szorongást és a depressziót csökkenteni. Because imagine if the communication in the body, because nervous system is communication. Képzeljétek el a kommunikációt a testeteken belül, ugyanis az idegrendszer az kommunikáció. If our communication is good, Palma, I don't have to shout, I can talk to you like this. Is that right? Okay. Tehát, hogyha jó a kommunikáció, akkor nem kell ennyire közel se jönni ahhoz, hogy beszélni tudjunk. But now the problem is my nerve and your nerve is not connected, so it's far away. Most messze vannak egymástól az idegeink, mert messze van tőlem William. Palma, can you hear me? Can you hear me? Igen, hallasz engem, Pálma, hallasz? She cannot hear me. Okay, so that's the reason why your nerve is, they cannot communicate. Your body starts to feel, they cannot grow. Tehát ilyen, amikor az idegrendszer, az idegek eltávoznak egymástól, már annyira nem hallják egymást, és rossz irányba növekednek. One of the reasons that people have constipation among the teens because their nervous system become weakened. They have no communication. Ez szintén kommunikációs hiba az idegek között a tiniknél. Miért vannak például emésztési problémáik, szorulás? You may give 10 tablets of lion's mane to them daily. Úgyhogy akár napi 10 lion's mane tablettát is adhatunk nekik. Okay, now the next phase of life will be, in our country we call it like the years of campus. Most pedig az élet következő fejezetéről fogunk beszélni. Ezt az én országomban úgy hívják, hogy a kampuszos évek. In Hungary, you guys say campus as well? Magyarországon is használatos ez, hogy kampuszos évek. The university years, the campus years, ugye az egyetemi évek, ugye a főiskolai egyetemi évekről beszélünk. This is the time of honeymoon. Ezek a mézes heteknek. You can enjoy which classes you want to go. Ugye eldöntheted, hogy milyen órákra jársz. You can wake up later in the morning. Később kelhetsz reggel. You can sleep later at night. Később mehetsz aludni este, éjszaka.
I can choose maybe there is like 10 a.m. class or 12 p.m. class, so I go for the later class, I can sleep later. Választhatok, hogy 10-re menjek ebbe az órára, vagy ugyanazt az órát felvettem 12 órás kezdéssel is. So we are talking about young adults right now. Úgyhogy most a fiatal felnőttekről beszélünk. Because this is the time where the young generations from teenagers to campus years. Mert ez az, amikor a tinik egyetemista főiskolai életet kezdenek. They start to leave the family and enjoy the life out there. És elkezdik a kinti életet, elszakadnak a családtól, és elkezdik a kinti életet élvezni. Meeting new friends. Új barátok kerülnek a képbe. Maybe some of you, some of them, they travel across countries. Egyesek még egy másik országba is elutaznak tanulni. Like Mrs. Zoltan, you know Indonesian very well. Tudjátok, igen, nagyon jól tudjátok, miről beszélek. Boleh faham ya? Tak ada masalah ya? Tak ada apa-apa. Okay. He understand me. Yeah. Okay. So now, campus students. Na tehát az egyetemisták. Even though they are having a honeymoon. Ők igazából olyan, mintha nászúton lennének. But that doesn't mean that they are living the best healthy life. Ami azonban nem azt jelenti, hogy a legegészségesebb életet élik. You may be trying to remember maybe the most foolish things you have done in your life, maybe it's these years, campus. Ugye, ha visszaemlékeztek rá, talán ezek a legbolondosabb, legszórakoztatóbb évek az életünkben. Maybe you get drunk somewhere and then you drove and then you just drove into the lake and then maybe that was the years. Ugye olyan furcsa dolgok is előfordulhatnak, hogy túl sokat iszol, kikötsz a tó közepén, nem tudod, hol ébredsz fel utána, érdekes dolgok vannak. Bali? No. Nem fordult elő? Jó. All right. Okay. So, of course, you have a lot of exposure to the electronic devices. És természetesen ez az akkor, amikor nagyon sok elektronikus szerkezetnek vagyunk kitéve. Like handphones, a telefonok, tablets, laptops, tabletek, laptopok. And even though you are using this a lot when, de ezeket is nagyon gyakran használod. AirPods. Airbox. Yeah, it's like your mother is telling you something. Huh? Yeah. Mom, I cannot hear you. Mond valamit anyád, de nem hallom, hogy mit mondtál. Because I'm something in my ear called Bluetooth. Van valami a fülemben, mi az? Hát a Bluetooth, ugye a fülhallgató. So the Bluetooth, back in those days, you know the Walkman? In your days is Walkman. Ugye ez a Bluetooth, ez a mi időnkben, amikor tinik voltunk, vagy fiatalok, még nem volt, Walkman volt, ha valaki emlékszik még rá, hogy mi az. Now you say Walkman to your children? What Walkman? És így mondod a gyerekeknek, hogy Walkman volt, tudod, miről beszélsz? Okay, so they're using now the Bluetooth, now you're putting the Bluetooth into your ears. Most még beteszed a füledbe a Bluetooth-ot. Can you imagine that? Those times the Bluetooth were just for remote controls, like phones. Akkoriban ez a Bluetooth az csak ilyen távirányításra volt használatos. And now you're stuffing it into your ears, near to your brain. Most még egy olyan cucc, amit beteszel a füledbe, az agyad közvetlen közelébe. And you listen to the music for hours. Órákon keresztül hallgatod vele a zenét. And even you speak to your friends over the Bluetooth, the earpods. A barátaidhoz is azon keresztül beszélsz. And sometimes you sleep with the earpods. Néha még be is alszol az AirPoddal a fülhallgatóval a füledben. What happened to your children who are studying overseas out there is happening right now. És ez történik most éppen. Because these are the things you do not see. De ezt nem is látod. These are the things maybe like very minor, it's not something really important, but it affects the brain every day. És lehet, hogy azt gondolod, hogy ez nem egy fontos dolog, ez az a fülhallgató dolog, de ez egy olyan dolog, ami napi szinten az agyaddal van érintkezésben. And of course they are lack of sleep, they would like to play games with friends. És akkor természetesen ezzel játszanak is játékokat a barátaikkal. Back in those days when I play games, I had to play on a console. You have to plug out and plug in with the remote control. Amikor én annak idején ilyen komputeres játékokat játszottam, a barátom, ilyen konzolok voltak, ezek a régi típusú számítógépek. I was a very naughty boy. My mom said, no, psh, gone. Anyukám se örült neki nagyon. Now, you don't play games? I can just... Ha látni akarok, elbújok anyutól, előveszem. I'm playing games behind your back. És a hátad mögött játszok mindenféle játékot rajta. You see that these games nowadays, they became so addictive and so convenient and accessible.
És tudjátok, ma ezek a játékok, hogy a telefonunkon is tudunk velük játszani, ezek függőséget okoznak, és annyira könnyen elérhetőek, annyira ki vagyunk téve nekik. I remember the first invention, the first few generations of the iPhone, there's no such thing as screen time. Emlékszem, hogy amikor megjelentek az első iPhone-ok, még nem is volt olyan, hogy képernyőidő. Nowadays you have the word called screen time. Ma már létezik ez a szó, hogy képernyőidő. Why is this happening? Ez miért történt? Miért történik ez? Because the electronics company, they know that people sometimes lose control on how to use those electronic devices, especially the children. Azért, mert a gyártók is tudják, hogy néha az emberek elveszítik a kontrollt afelett, hogy hogyan használják ezeket az eszközöket, főleg a gyerekek. Even Google has the parental control activity. Még ha van is szülői kontroll az eszközök felett. I don't remember back in those days Google had this function. Én nem emlékszem, hogy az én időben volt egy ilyen funkció a Google-ben. Because there were a lot of lawsuits against these companies saying that you are causing my children to be exposed to all these things. There were some legal lawsuits out there in America. Ugye, mert akkoriban még nem voltunk annyira kitéve ennek, de most már ugye az USA-ból átjött ez ide is, és itt is így ki vagyunk téve ezeknek az eszközöknek. During this time, how are you going to protect your children, especially in the university years? Hogyan tudjuk ettől megjóvni a gyermekeinket, és hogyan tudjuk főleg az egyetemista főiskolás fiatalokat megvédeni? So during this time, the campus students, they will have the full freedom. Ugyanis ezekben az években az egyetemisták, a főiskolások a maximális szabadságot élvezik. They're away from the guardian, they're learning how to discipline themselves. Nekik most meg kell tanulniuk azt, hogy hogyan saját felelősségük, amit csinálnak. And this is a time they are facing a lot of academic workloads. És szembenéznek a nagy iskolai elvárásokkal is. So, and even though sometimes they just refuse to sleep, they just want to stay late at night. És van, amikor ezzel nem akarnak foglalkozni, egyszerűen csak sokáig mondjuk fenn akarnak maradni este. Back in those days, in my engineering days, when I was studying campus, I was from the engineering industry before. Amikor én tanultam az egyetemen, mérnöknek tanultam. My roommate, he is crazy. A szobatársam az nem volt normális. Today he sleep at 10 p.m. Ő 10-kor ment aludni. And next day he can wake up at 6 a.m. És 6-kor felkelt. And tomorrow he will sleep at 11 p.m. wake up at 7 a.m. Utána 15-kor mentem, és 7-kor kelt fel. His biological clock will delay 1 hour every day. Minden nap egy órával kitolta a biológiai óráját. I suffer the most when he starts to sleep at 4 a.m. Akkor kezdtem a legjobban szenvedni, amikor hajnali 4-kor ment aludni. Because he was staying awake doing the things that he would like to do, whether his assignments or playing games. Mert most fenn volt egész éjszaka, csinálta, amit akart, például a komputeres játékokat játszott. But being a poor roommate like me, I suffered. I couldn't sleep because he had to turn on his lights. Én a szerencsétlen szobatársa meg szenvedtem, mert ugye felkapcsolva hagyta a villanyt. That's the sin. Igen, ez volt. And he has a lot of health issues after that. Eti? A lot of health issues. Neki ezek után nagyon sok egészségügyi problémája volt. Don't get me wrong, he's a very bright student. He's really bright, really intelligent. Nagyon intelligens, nagyon okos tanuló volt. It's just that unfortunately he is not aware of the rhythm of the body that we human beings we need to follow. Csak nem volt tudatában annak, hogy nekünk embereknek követnünk kell egy bizonyos egészséges ritmust. Of course, the food, they won't be actually being disciplined with the food. Csak beszéljünk még arról is, hogy milyen ételeket ettünk annak idején. Maybe they start to have the legal age, like after 18 start drinking. Miket fogyasztanak a diákok, ugye nagyon sok országban 18 éves kor felett már lehet alkoholt fogyasztani. And sometimes they just eat fast food. You can look at the picture here, they just eat while doing their work, their computer. És gyakran nagyon gyorsan eszünk, ahogy láthatok is itt a képen, valaki tanul vagy dolgozik és közben eszik. Eating while facing computer is a very, very bad eating habit. Egy nagyon-nagyon rossz étkezési szokás az, hogy a számítógépet bámulod és közben eszel. Because this habit can actually brought forward to adulthood later. Mert ez a későbbi felnőtt korodra nagyon rossz kihatással van. And of course, what can you do to help them? És mit tehetsz, hogy segítsd ezeket a fiatal felnőtteket? Anything for stress, the first thing you can give is more Rinzi first.
A legfontosabb elsődleges dolog, amit adhatsz nekik, az a morinzi. Even though they are eating pizza, drinking beer, and then drinking a lot of soda drinks. Mert lehet, hogy rengeteg gyors ételt esznek, vagy eszik a pizzát sörrel, vagy cukros üdítőket isznak. Okay, before they wake up and realize that they have done wrong and want to eat healthy food, it will be too late. So meanwhile, we can actually give them morinzi. Mire ráébrednek, hogy rosszak az étkezési szokásaik, lehet, hogy már késő, úgyhogy időközben kezdjünk el nekik morinzit adni. So morinzi is healthy beverage, it's fruit juice, noni fruit with roselle, as I mentioned. Ez egy nagyon egészséges innivaló, ez a noni juice rosellel. You can give 30 milliliters two times daily with water, or without water. Naponta kétszer 30 millilitert ajánlok vízzel, de akár víz nélkül is. It will help to balance the pH of the body. A szervezet, a test pH értékét kell ezzel egyensúlyba hozni. Because this is the time the campus, the young adults, they will be eating more of the fast food and acidic food. Mert ugye ebben az életkorban ezek a fiatal felnőttek gyakran túlságosan savas ételeket fogyasztanak, mert gyors éttermekbe járnak, és azok az ételek savasak. I have new things here, new product here, cordipine. Itt van a cordipine is. Cordipine is a very powerful enzyme. Ez egy nagyon erőteljes enzim. It is pineapple enzyme fused together with cordyceps. It's fermented. Ananász enzimről van szó, amihez cordycepset adtunk, és ez egy fermentált ital. You can give them like 20 to 30 milli daily, mixed together with the morinzi previously. Ezt a morinzi után lehet elfogyasztani, napi 20-30 ml adagban. Because cordipine is very important to calm down the inflammation in the body. Ez azért nagyon fontos, hogy a szervezetben a gyulladásokat csillapítsa. And also cordipine, you know, nanas, the pineapple, it has the tenderizing effect. És ennek az ananásznak van jó hatása a szervezetre a fermentáció miatt. The bromelain in the pineapple, for example, whenever you have inflammation, you have scarring tissue, being scarred. Ugye, hogyha vannak a bőrödön sebek, so if you have the scarring tissue, you look hardened. Ugye, mert akkor keménynek tűnik a bőr, ha vannak rajta sérülések. And your body will not be able to heal in time. A szervezeted nem képes meggyógyítani. So the pineapple enzyme in history, it has been a very popular meat tenderizer. You massage the meat. Az ananászban található enzim az arra is, hogy ezt átmasszírozd vele, mert puhábbá teszi a bőrt. So when you take the cordipine, especially for the campus students, they are able to tenderize and calm down the inflammation that may lead to hardening of certain of the tissues. Tehát a cordipine arra jó, hogy puhítsa a szöveteket belülről is, az ananászban található enzimek puhítják a szöveteket, és a gyulladások, a belső gyulladásokat csökkentik. Especially alcohol drinkers, because you know alcohol drinking excessively, it will damage the liver. That's the reason why we can see alcohol drinkers, they have the hardening of liver problems. Például ha valaki alkoholt fogyaszt, a túlzott alkoholfogyasztás a májat megkeményíti, nagyon rosszat tesz a májnak az alkohol. Az enzimek tudnak ebben segíteni a májnak a regenerálódásban. So RG, it is also very critical in this phase of life. Kritikusan fontos az RG is ebben az életszakaszban. Okay, RG, of course, the Ganoderma, the fruit body, it contains more than 400 bioactive ingredients that to help the body to detoxify. Ebben ugye több mint 400 aktív hatóanyag található meg, ami segít a szervezetnek abban, hogy a méreganyagok távozzanak. Do you realize that when you live in an apartment or you live in your neighborhood, when you throw rubbish outside your house? Mondjuk, hogy olyan helyen laksz, ami nagyon szennyezett, nagyon sok szemét van mondjuk az utcán körülötted. And tomorrow it will just vanish from the garbage bin. Tehát képzeld, hogy egy ilyen helyen laksz, ami tele van szeméttel, aztán egy reggel arra ébredsz, hogy ez mind eltűnt. Because you have these workers consistently getting out of this garbage, out of your garden, out of your lawn. Mert jönnek ezek a munkások, akik szépen lassan eltávolítják ezt a szemetet. RG is the same. RG is like working as like you are hiring them, you are actually having these ingredients or nutrients to help the body to remove all these toxins. Ugyanígy működik az RG és a szervezetedben, összeszedi a szemetet és elszállítja azt, tehát segít a méregtelenítésben. And of course, one secret for RG, if you can suck it, put under the tongue when you're studying. Van egy titka is az RG-nek, hogyha tudod ezt így
Szopogatni, tanulsz, és közben beteszed a nyelved alá. Okay, who have sucked RG capsules before? Valaki próbálta már így elszopogatni, elrágni az ergét? How does it taste? Na, próbáld. How does it taste like? Na, milyen íze van, milyen volt? Sweet? Keserű? Keserű? Bitter. Bitter. It is okay. bitter. Bitter. So bitter means it is very good for stabilizing the emotion. Mit jelent ez, ahogy beszéltünk róla korábban? Azt jelenti, hogy a keserű, hogy segít az érzelmeket szabályozni. And of course, children and toddlers and also teenagers, they are afraid of bitter taste. És ugye a gyerekek, a totyogók, meg a tínédzserek is félnek a keserű íztől. This is a time you can train your university or campus children to suck RG. És akkor itt most megtaníthatod nekik azt, hogy szépen elrágják ezt az ergét. It is very effective in like stabilize their emotions. Nagyon hatékony abban, hogy az érzelmeiket stabilizálja. And reduce the inflammation in the gum. És csökkenti a gyulladásokat is az ínyben. Because sometimes they don't brush their teeth at night. Ugye, mert hogy gyakran fogmosás nélkül esznek éjszaka. Okay, so for GL. Akkor nézzük a GL-t. So if RG is too bitter for them, ha túl keserű nekik az RG, you can pair up with like one RG together with 2 GL inside your mouth to suck while you're studying. Akkor egy RG-hez hozzá lehet tenni 2 GL kapszulát, miközben tanulnak. Especially for people with like dry throat, like losing the voice, sucking GL is really good. A GL nagyon hasznos, főleg azoknak, akiknek gyakran száraz a torkuk, mert mondjuk sokat beszélnek. You may help, like you know, in campus or university students, they have a lot of presentations, assignments, presentation, after presentations. Ugye az a kampuszos élet, ezek a diákévek gyakran arról is szólnak, hogy rengeteg előadást kell tartanunk, beszélünk, egyik előadást tartjuk a másik után, kiszárad a torkunk. Sucking the GL together with RG, like 2 GL, 1 RG is very helpful for these students who are always having a lot of assignments and presentations. Tehát egy RG és 2 GL így elrágva nagyon hasznos azoknak a diákoknak, akiknek nagyon sokszor kell előadást tartaniuk. Okay, because the polysaccharides can reside here, stay in your mouth and absorb here and combine with your saliva. Ez a poliszakkaridoknak köszönhető, mert a nyállal szépen felszívódnak. Of course, you can take the GL, they can suck up to 20 capsules a day, no problem. Egyébként a GL-ből akár napi 20 kapszulát is elfogyaszthatsz, semmi gond nincs vele. It's like you can take it like a healthy candy. Healthy candy, olyan, mint egy egészséges cukorka. Okay, so spirulina. És akkor itt a spirulina. Okay, spirulina. Has anyone chewed spirulina before? Na, és ezt elrágtátok már? Próbáltátok rágva? Okay, more people chew spirulina. Okay, ezt már többen próbálták. Because I presume because it's not bitter, that's why more of you like it. Gondolom ez azért, mert már nem olyan keserű, ezt már jobban szerettétek. Okay. It has the nutty taste, like nuts. Ennek olyan magyaródiószerű íze van, olyan... Earthy taste, earthy. Earthy, like olyan földíze van, nem? Yeah, beetroot, you know, like earthy. Yeah, beetroot. Yeah. Olyan földíze van, a fű, nem? Okay. If you have spirulina right now, you feel sleepy, you chew it right now. Hogyha most fáradtnak érzed magad, álmos vagy, akkor kapj egy spirulinát és rágd el. Okay. If you do not want to chew it because you do not want to smell it's green. Hát, ha nem akarod, mert ugye ilyen zöld. Suck it. Igen, ezt szépen el lehet szopogatni. It will help with the concentration. Segíteni fog a koncentrálásban. And the chlorophyll will help with we call it the transportation of the oxygen to your brain. És ez abban is segít, hogy a klorofillnak hatóanyagának köszönhetően, hogy oxigént juttat az agyhoz. You may introduce like Marcel, you say you have all the friends. I mean, like you coach your students. They always say, what do they chew? Chewing gum, right? Te is javaslod a diákjaidnak, ugye, hogy fogyaszták. Then you say, in my class, you chew spirulina. Ők pedig elszopogatják a spirulinát, ugye? So they chew the spirulina, so at least they don't chew something that is unhealthy. They chew something healthy. Legalább így valami egészségeset szopogatnak. Because chewing helps with the digestive health. És hogy egészségeset szopogatnak, rágnak, miközben tanulnak. And also it trains them to eat slowly. És ez megtanítja azt is, hogy lassan egyenek. Because people living in the modern city, they tend to forget to eat slowly and chew slowly. De a mai világban gyakran elfelejtjük azt, hogy lassan együnk és jól megrágva az ételt.
That's the reason why people, whenever they are adults, whenever they don't have the time, they keep walking. Ezért is látod gyakran azt, hogy valaki megy, siet, és közben éppen eszik valamit. Jó, fejő. So it's like they're on the go and chew. This is not a good habit. Állandóan rohanunk, és nem is rágjuk meg rendesen az ételt, csak lenyeljük. Ez nem egy jó szokás. Okay? So this trains them and help them to understand the importance of chewing nutritious food. És így legalább megtanulják azt, hogy elrágjanak egy egészséges ételt. They can chew up to like 10 to 20 tablets daily. Akár napi 10-20 tablettát is elfogyaszthatnak. If chewing is too much for them, they can in the morning they can swallow 10 tablets. Ha nem akarnak ennyit elrágni, megenni, akkor mondjuk reggel 10-et le lehet nyelni. Then the rest of the day you can bring spirulina in the bag. You just chew two throughout the day until end of the 10 tablets. A többit, a másik 10-et azt magukkal vihetik a hátizsákjukban, és a nap folyamán szépen elrágcsálhatják. So this is the way you can help them how to have healthy, diet, at least with spirulina. És így legalább a spirulinával egy kicsit az egészséges táplálkozás irányába tudjuk terelni ezeket a fiatalokat. Lion's mane. Lion's mane. So lion's mane, as I've mentioned before, it's very good for nerves, for the communication. Ugye az előbbi előadásomban említettem, hogy nagyon hasznos az idegek számára, az idegek közötti kommunikációt elősegíti. And the taste is quite pleasant. És az íze is egyébként egész jó. Okay. Anyone chew lion's mane here? Valaki elrágcsálta már? Oh, more, because it's pleasant. Igen, mert ennek egész jó íze van, nem? You can do survey here. That means RD is the least. Ez legalább finom. Spirulina is number 2. Lion's mane is the top one. Ez a legfinomabb köztük, ugye? So you can sell it. You like candy. This is lion's candy. It's nice to eat. Jó, adjuk nekik, mint ahogy a cukorka helyett, ez finom, ennek jó íze van. Okay, lion's mane when you chew, it will actually activate your digestive system, nervous system. Ez az emésztő rendszeredet fogja bekapcsolni, és az idegrendszeredre is jó hatással lesz. Especially for them who cannot sleep at night. Nagyon jót tesz azoknak, akik nem tudnak aludni éjszaka. And also they have irregular bowel habits. Vagy rendszertelenül járnak WC-re. Okay, or sometimes they go to toilet like once every 2 days. Vagy csak néhány naponta. Or 3 days or 4 days. Vagy lehet, hogy 3-4 napig nem mennek. Sometimes chewing the lion's mane, the effect will be greater as well. A lion's mane az jó hatással van az emésztésre is. Okay, you can take like from 5 to 10 tablets of lion's mane daily. Akár napi 5-10 tablettát is el lehet fogyasztani lion's mane-ből. Now, young adults. Na és akkor most nézzük a fiatal felnőtteket, a házasokat. Pasquale is laughing because I've been through that. Pasquale itt az első sorban nevezni, ezen már túl vagyok. Okay. The first time I came on stage, I was young adult. Szóval nézzük akkor magunkat, fiatal felnőtteket. Now I'm still young adult. Ugye én még fiatal felnőtt vagyok, nem? I'm not married, but so I'm still young adult. Nem vagyok házas, de az. But it doesn't mean that I don't take care of my health. I still have to take care of my health. Nem vagyok házas, de attól még foglalkoznom kell magammal, az egészségemmel. Because health is really important. It's like what happens if your health is like compromised? Who is going to take care of you? Foglalkoznod kell az egészségeddel, mi van, ha nem jó az egészséged, ki fog gondoskodni rólad? So this is a time where the young adults, they are leaving the school. Most arról az időszakról beszélünk, amikor ezek a fiatal felnőttek már végeztek a főiskolai tanulmányaikkal. And they have greater responsibilities. És most már jönnek a felelősségek. They have more discipline and fixed schedule. És most már fegyelemre van szükségük, és fix időbeosztással dolgoznak. And they need to pay bills. És be kell fizetni a számlákat. So this is the normal of life, of course. És ez az életrendje természetesen. But these responsibilities doesn't mean that it doesn't give you the reason not to eat healthy. De ez a sok felelősség, ami hirtelen jött, ez nem azt jelenti, hogy ne élj egészségesen. Some people I've seen, like even my friends who are younger than me, they come to work. Vannak nekem fiatalabb barátaim is, akik bejönnek a munkába. Then whenever I of course with the health screening, with the Meta Hunter, I check some of the issues. És ide át szoktam nézni őket a szkennerrel, hogy milyen egészségi állapotban vannak. I say, you don't have time to eat? Mondom, nincs időd enni?
No, I don't have time to eat. I have too much work to do. Nem, nincs időm enni, rengeteg a munkám. Then I told him that, do you know that you can never finish working? The work is never finished. De ugye tudod, hogy a munkádnak soha nem lesz vége. Can you stop for a while and eat? Abba tudod egy picit hagyni és enni? And his next answer is, I'm not hungry. Nem vagyok éhes. So, how is it possible? Ez hogy lehetséges? Because you train your body to be in stressful mode. Azért, mert a testedet erre edzetted időközben, hogy így válaszoljon. Whenever you're stressful, you're under stress, you have no appetite to eat. Ugye, mert túl sok a stressz, és a stressz elveszi az étvágyadat. You try to, maybe you have an argument with your wife or husband, you try to eat. Ugye próbálsz, erről beszéltünk a férjeddel, feleségeddel, próbálsz enni. It's like, for example, you go out with your partner, you go out, let's go and eat, and something happens, blah, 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 blah. No more dinner, no more, no, don't go. Nem akarok enni, elmegyek, ugye szoktak erről viták is lenni a párok között is. Because stress will destroy the enzymes in your digestive system. Azért, mert a stressz tönkreteszi az emésztő enzimeket az emésztőrendszerben. And that's the reason why when the enzymes are destroyed, you are not eating and your body is not nourished. És ugye nincsenek meg ezek az enzimek, nem tudod táplálni a tápanyagokkal a szervezetedet. So, what about marrieds, the couples? Beszéljünk most a párokról, a házasokról. So this group of people actually they need to be more hardworking, of course. Ezekről a fiatalokról, akik fiatal felnőttekről. Because this is the time where they plan their life. It's like your life is my life is your life. Ugye azért emelem ki őket, mert itt elkezdünk együtt tervezni a partnerünkkel. A te életed az enyém most már, az én életem meg a tiéd is most már. It's a life of having a family. Ugye ez az az élet, amiből egy családot alakítunk majd ki. A life of priority. Now they start to plan wanting to have children. Elkezdünk tervezni azt, hogy gyerekünk legyen. So, if you are not healthy as parents, how can you be expecting to have healthy children? De ha te, mint szülő nem vagy egészséges, akkor hogyan várhatod el azt, hogy egészséges gyermeked legyen? Does it make sense to you? Ugye? Látod az értelmét, ugye? Okay, for example, remember previously I mentioned about infertility issues. Emlékeztek, az előző előadásomban beszéltem a termékenységi problémákról. The rate of infertility issues is much higher in modern days than in last generation. A mi generációnkban sokkal többen néznek szembe termékenységi problémákkal, mint az előző generációban. Your body is a wonderful design. A testünk az egy tökéletes szerkezet. If your body is not healthy and not properly nourished, ha a tested nem egészséges és nem megfelelően táplált, they will not reproduce. They will not produce next children or next generation. Akkor nem tudsz ezzel egy következő generációt létrehozni. This is the law of nature. Yeah. This is the law of nature. Ez a természet törvénye. Like for example, you have plants at home. Például vannak otthon növényeid. You nurture it well and then you give fertilizer, you water it well, it's properly grown. Ugye, hogyha megfelelően ápolod, kapja a vizet, kapja a tápanyagokat, akkor szépen fog nőni, ugye? And it became mature. És akkor szép, egészséges, érett növényed lesz. And then it will become flower. It has flowers and then it bear fruits for certain, fruiting trees. Akkor virágozni fog, vagy lehet, hogy gyümölcsöt hoz. Same goes to the body. If your body, this is a tree, if it's not healthy, it will not bear fruit. It will not have something else, next then offspring. Ugyanez érvényes a testünkre is. Ugye nézzünk rá úgy, mint egy fára. Hogyha nem adjuk meg neki a megfelelő tápanyagokat, akkor nem tud virágba borulni, nem tud gyümölcsöt hozni, nem fog neked egy következő generációt adni. So that's the reason why you say prevention has to start from pregnancy as early as possible. Ezért mondjuk azt, hogy a megelőzést a lehető leghamarabb el kell kezdeni, már a várandóság során. And of course, marriage. This is the time I remember my dad. That was the first time when my dad was so stressed, and then he was just sitting like that at the desk. Emlékszem, volt egy idő, amikor apám annyira stresszes volt, hogy csak így láttam, hogy így ült az íróasztalánál. Do you see this kind of scenario in like you look at your parents? Gondolom láttatok már ilyet magatok körül, hogy valaki csak így ül és stresszes. But nowadays the children even a little így even children. Children are supposed to be joyful and enjoy life. Azt kellene, hogy a gyerekek is így ülnek ma, ahelyett, hogy élveznék az életet. But I see children.
De látok gyerekeket, akik így ülnek, ahogy apám ült annak idején. Meaning that they are more and more stressful. Ez azt jelenti, hogy stresszesebb az életük. More and more malnourished. De Malnourished, not enough nutrition. hát hiányoznak a megfelelő tápanyagok. So they get burned out easily. És így nagyon könnyen kiégnek. That's why you see the mental health institutions getting more. Látjátok, egyre több mentális problémával is küzdenek az emberek. The term depression, even like anxiety, Egyre több a szorongás, egyre több a depresszió. even panic attacks A pánikrohamok nagyon jelen vannak ebben a generációban. are so popular among after the 1990s. Ezek itt az 1990-es évektől egyre jobban elterjedtek. And worst of all, for these marriages, they are actually, it's like candle burning on the both ends. Ugye ezek a mai fiatalok, házasok olyan, mintha két végén égetnék a gyertyát. So they can get tired easily, Ugye könnyen elfáradnak. especially like for mother who have their children the first 2-3 years, Nagyon- lack of sleep. Nagyon könnyen elfáradnak az anyák, főleg az első 2 évben, ha a gyereket gondozzák, úgy alváshiány miatt főleg. I can see that my sister, even the first 1 year old the baby, wow! I stay with her, with my sister's family for 1 week. I could see that the baby keep crying, cranky at night. It's not easy for the mother. És látom például, hogy a testvéremnek most 1 éves a kisbabája, és amikor náluk vagyok, akkor látom, hogy ő nem alszik, mert a baba éjszaka is fel kell, mert sír, mert görcsei vannak, nem egyszerű időszak. So, go to your neighborhood. Can you hear any baby crying? Ugye gondolom, ti is gyakran halljátok a szomszédotokban, hogy sírnak a babák. You go to them. Oh, you have baby. Congratulations. Oda mész, gratulálsz, ó, szép babád van, gratulálok. But you look tired. De fáradtnak tűnsz. Is there anything I can help? Segíthetek valahogy? Morinzi. Marketing. I mean, but it's helpful for them at least. Igen, ez működni fog, higgyétek el. Of course you care for them, but you try to help them. Explain why. Természetesen törődöm velük, de aztán azért el is magyarázom szépen, hogy ez miért működik. Okay? For the mothers, actually, after giving birth, you can give them like 30 milli, 2 to even 3 times daily. Az anyáknak például, miután megszületett a gyerek, javasoltad kell napi 2-3-szor is, hogy 30 ml morinzit elfogyasszon. In Hungary or maybe Europe, that's why you have the maternal leave is so long, 2 to 3 years. Ugye Magyarországon nagyon hosszú az anyasági szabadság adjás, 2-3 év. Because it takes a lot of effort to have a baby like pregnant for 9 months, and then after giving the baby, you need to recover. Ugye 9 hónapig kihordtad a gyereket, megszülted, fel kell épülni a testednek ebből. So sorry, Malaysian no 3 years, only 3 months. Malajziában ez csak 3 hónap. So Bali's, wow, tough life. So yeah, we have to give more morinzi. És még több morinzit kell fogyasztani. So you see, so these pregnant mothers after giving birth, you can help them with morinzi. Szóval ezzel tud segíteni az anyáknak, miután megszületett a babájukat a morinzivel. Like cordipine is very suitable for ladies like after giving birth. A kordipány is nagyon hasznos a hölgyeknek szülés után. And men who always work outside socializing and eat a lot of meat. És nagyon hasznos azoknak az uraknak is, akik gyakran esznek otthonról távol, és nagyon sok húst fogyasztanak. You may give 20 milli like 2 times daily. Ebből lehet naponta olyan 2x20 ml fogyasztani. Combine with morinzi together. Morinzivel együtt. And you may, of course, it's not in my slides, you can add like about 5 tablets of Roselle tablets. Ez nincs benne a szlájdomban, de a Rosszelt lehet hozzá társítani, akár 5 tablettát is. You help them to ease their pressure so that they will not actually have headaches, and it will help to bring down their stress level. Ez segít a stressz szintjét lejjebb vinni, és megelőzhető vele a fejfájás. So if they can chew Roselle tablets, that will be better. A legjobb az, hogyha valaki el tudja rágni a Rosszell tablettákat. And Roselle taste, what does it taste like? Milyen íze van a Rosszellnek? Próbáltátok már? Sour. Now we introduce you one new taste, sour. Na és akkor most egy újabb íz került ide az előtérbe, a savanyú. Sour, natural plant-based food has a lot of vitamins. Valami savanyú természetben az azt jelenti, hogy tele van vitaminnal. Do you know that vitamin C pills, when you were younger, until now, it's always sour?
Ugye a C-vitamin tabletták is savanyúak voltak, amikor mi kicsik voltunk. Of course, if they mix something, make it sweet, but basically it's sour. Ugye hozzá tudnak tenni valamit, amitől édes, de ha emlékeztek, savanyúak voltak régen. Okay? Vitamin C is like this. Minden ilyen kis C-vitamin. But the real name of vitamin C is ascorbic acid. Ascorbic sav a C-vitamin teljes hosszú neve. It has nutrition, they have a lot of minerals, they have enzymes, blah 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 blah, everything. Vitamin C together. Ascorbic acid. Minden van benne, ugye? Van benne vitamin, van benne enzimek, ascorbinsav. So Roselle they have very high nutrient in ascorbic acid. A rozell ebben az ascorbinsavban nagyon gazdag. So this is called wholesome food, holistic food. Ezt hívjuk holisztikus élelmiszernek, teljes értékű tápanyagnak. Okay, RG as well. Az RG szintén. Okay, for adults you can take like 6 to 10 capsules daily. Napi 6-10 kapszulát javaslunk a felnőtteknek. Together with GL, 6 to 10 daily, depending on the stress level. Napi 6-10 GL-el együtt. Okay, so RG and GL is very good for people, especially for fast pace, very fast. Ezek nagyon hasznosak azoknak az embereknek, akik felgyorsult ritmusban élik az életüket. Back-to-back appointments. Rohannak egyik megbeszélésről a másikra. No time to rest. Akiknek nincs idejük arra, hogy pihenjenek. No time to stop talking like me. Egyszerűen nem adják abba a beszédet, mint mondjuk én. So, because you keep busy, your body is like exhausting. Ugye, mert állandóan elfoglalt, vagy állandóan nyomás alatt van a szervezeted. So, they would be very helpful for you. Ez nagyon egészséges az ilyen emberek számára. Of course, spirulina. You cannot lack of spirulina. És természetesen a spirulina az senki életében nem hiányozhat. Spirulina, if you notice Jane's Ganotherapy protocol, spirulina is one of the essentials, if you notice. A spirulina az egyik kiemelkedő termék a ganoterápiában. Because spirulina is green color, because that I noticed that especially in Europe, whenever during winter time, it's really hard to get green color food. Mert ugye nehéz itt a zöld színű ételeket itt Európában elfogyasztani. So it's really important to have green color inside your diet. Sokan kihagyják ezt az étrendjükből, pedig nagyon fontos, hogy zöld színű zöldség legyen jelen az étrendedben. Because spirulina contains very high level of natural chlorophyll. Mert hogy nagyon magas szinten van jelen a spirulinában a természetes klorofil. They will help you to rebuild new red blood cells. Segít abban, hogy új agysejteid keletkezzenek. And make your red blood cells last longer. És meghosszabbítja a sejtek élettartamát is. And make your red blood cells to have a better capacity to carry oxygen. És abban is segít, hogy ezek az agysejtek jobban oxigénhez jussanak, jobban elvigyék az oxigént. And not only that, it will help to remove the impurities from the blood. És segít abban, hogy a salakanyagok távozzanak. Okay, so lion's mane, of course. És természetesen a lion's mane is. Okay, it's not mandatory, but it is optional. You can take lion's mane. Nem kötelező, de ez egy választható kiegészítés. Combining with cordipine with a lion's mane. Cordipine-nal együtt a lion's mane nagyon hasznos tud For lenni. people always in front of computer. Azok számára, akik mindig a gépük előtt. No. I want to work. Nem eszek, én dolgozok, ne tessetek. You see that people facing computer, they always have stiff neck. Gondolom, ti is tudjátok, hogy nagyon könnyen beáll a nyaka azoknak, akik egész nap a monitort bámulják. Cordipine and lion's mane is a very good combination. A cordipine és a lion's mane az egy nagyon jó párosítás. For people like the married, they always like, even they work in office, they come back, they have to work again in front of the desk. Ugye vannak olyan emberek, akik így elmennek az irodából haza, de még otthon is leülnek dolgozni az otthoni íróasztaluk elé. You may chew like 10 to 20 tablets daily. Akkor akár 10-20 lion's mane tablettát is elrághatsz egy nap. If it's too expensive, never mind, 6 is enough. De ha ez túl sok, akkor napi 6 elég lesz. Better than none. Jobb, mint a semmi, úgyhogy napi 6 is jó. So, the thing is that we as young adults, we know how to plan a lot of things financially. Ugye mi fiatal felnőttek nagyon sok mindent megtervezünk pénzügyi szempontból. We plan our, don't know how many saving accounts do we have.
Megtervezzük a megtakarításainkat. How many fixed deposit accounts we have. Tudod, hogy mennyi letétünk van a bankban. How many properties do we have. Mennyi tulajdonunk van. How many insurance plans do we have. Akkor vannak ugye a biztosításaink. But they never invest into their health. Ezekben mindbe befektetünk, de az egészségünkbe. They want to wait until something happens, then the insurance company will pay them. Ugye arra számítunk, hogy ha valami történik, akkor majd a biztosító fizet. In certain cases nowadays, manapság bizonyos esetekben, I'm sorry to say that even when you say that prevention is expensive, right? Like maybe about about like 100 to 150 euros per month, for example, in Malaysia. Ugye gyakran azt mondjuk, hogy az egészségbe való befektetés, a megelőzésbe való befektetés drága, nem tudom, 100-150 euró egy hónapban mondjuk. But when someone is having cancer, it's like in one month you can spend like 10,000 euros every month. De ha rákos beteg vagy, akkor az is lehet, hogy egy hónapban 10,000 eurót kell elköltened. But the insurance company will not cover it for you forever. De ezt nem fogja örökké fedezni a biztosító számodra. There is a maximum limit that the insurance company, depending on what kind of package do you sign up. Van egy bizonyos összeg, ami felett nem fognak neked fizetni, ugye mindez attól függ, hogy milyen biztosítási csomagra fizettél elő. You cannot fully rely on insurance. De nem lehet egyszerűen csak a biztosítóra bízni. Whenever someone is having severe ailment, it's not only the cost of the money. Ez nem csak a pénzről szól, nem csak ez az ára. It disturbs the peace in the family. Amikor ilyen problémák vannak, az a családi békét is tönkreteheti. And you can't be with your loved ones like when in a family you can go out, but right now someone is ill, you have to be in the hospital the whole time. Ugye nem tudsz egyszerűen csak elmenni, élvezni a családoddal az időt, mert van valaki, aki beteg, és miatt a kórházban kell lenni sokat. Try to imagine this kind of picture. Képzeljétek el ezt a képet. Money is not, of course, money is important in the family, but the health is far more important. A pénz fontos a családban, de az egészség sokkal fontosabb. When you have someone ill, whether it's like you have the parents, whether it's ill or the children is ill, you will be in distress. Ha valaki beteg, a szülő vagy a gyerek, akkor az hatalmas stressz. So, do you check? Okay, you check your bank account in your bank, right? Ugye ránézel a bankszámla kivonatodra, ugye? Megnézed, hogy állsz a bankban. Do you check your bank account of your health today? De a szervezeted, az egészséged számláját, az egészségedet megnézed? You know that whenever your savings account is low, you work hard to earn back your money, so that your bank account is like the amount will increase, right? Ugye nagyon keményen dolgozol azért, hogy a bankszámládon nőjön a pénz. But when you know your health is coming down, it's declining. You know that oh, you have pain here, pain there. Ugye amikor a bankszámlán lemegy a pénz, akkor azt visszateszed, de ha az egészséged lemegy, itt fáj, amott fáj, akkor mit csinálsz? Your energy level become lower and lower, your movement is slower and slower. Lejjebb és lejjebb megy az energiaszinted, egyre lassabban és lassabban jársz. This year I have this pain, next year I have this most itt fáj, most ott fáj, jövőre majd itt fog fájni, meg amott fog fájni. Do you do anything to just want to make sure your health, the bank account is recovering? Teszel valamit azért, hogy ez a számla, ez a kivonat, ez nőjön? Our health has a bank account. Az egészségünk fontosabb, mint a bankszámlánk. How much do you invest into this bank account? Fontos, hogy mennyit fektetsz be ebbe, ugye ha az egészségre nézel, mint egy bankszámlára, ebbe mennyit fektetsz be. So health is an investment, it's not an expense, it's not wasting your money. Az egészség az egy befektetés, nem egy kiadás, ez nem pénzkidobás. You don't say that when you eat chocolate, choki or sweet. Nem mondod ezt a csokira, az édességre. It's delicious, so it's an investment. Ez finom, ez egy befektetés. So, remember, health is an investment. De ne feledd, az egészséged egy befektetés. And DXN is able to give you the health that you need with all the dense nutrients food. És a DXN megadja neked mindazt, ami az egészségedhez kell, a teljes értékű tápanyagokkal. Together managing with your lifestyle, you become healthier and healthier. Ha a megfelelő életstílust társítod hozzá, egyre egészségesebb és egészségesebb leszel. So, thank you so much for everyone. Nagyon köszönöm mindannyiótoknak. I already completed talking about young people.
Most már eleget beszéltünk a fiatalokról. Now leave the next generation to back to who? Back to Jane. Most pedig kinek fogom a következő generációról szólót átadni? Because she will talk about her generation of health. Jane a saját generációjáról fog most beszélni.